Megyünk egy random Pepkóra, mert a kisasszony... Jaj, légy Geri, menjünk már, de mondom minek, hát csak nézzünk körül. Úgyhogy most megnézzük, hogy minek megyünk a Pepkóba. Akarsz venni? Mi? Igen, Mit akarsz venni? körülnézni. Jó, megyünk. Megérkeztünk. Mit fogsz venni, Vikike? Kíváncsian várom. Eszper? Akkor mit? Jaj, nincs elég kezes lábas. De igaz úgy nézni rám. Na, nézzed. Kíváncsian várom tényleg, hogy mit fogsz venni. Nincs, Manó. Ennyi volt? Mi? Ennyi. Ezért jöttünk a Pepkóba. Hát jó, körül akartam nézni. De legalább nem kötöttünk. Teddy? Mehetünk. Kozsa a Teddybe. Itt is körül akarsz nézni? Itt is körülnézünk. Veszek ilyet, hogy jó szomorú vagyok, és jó kezemben. Miket nézeget? Tök nagy szükségünk van rá. Nézelődj! Egy szóval nem mondtam, hogy ne nézelődj. 1 euróért találtunk itt egy csomó parfümöt, ilyen 400 forintok. Úgyhogy a Teddybe érdemes, gyerekek, mert nagyon jó utánzatok vannak. Nekünk jó. Érdemes megnézni. Egész jól alakul, nem? Jó. Ezért megérte bejönni, pötty. Ez, cicám, jó kör. Ezért megérte. Munkában nem elfolykálom. 4000 éköbe vettünk 10-12 parfümöt. Mit vettünk még? Kukoricát, meg egy csomag gyertyát. Ja. Úgyhogy tök megérte. Úgyhogy ez egy jó kör volt, örülök, hogy elhívtál, cicám. Ugye? Hello.